Kisújszállás egy tradicionálisan református város. Az itt lakó kunemberek hitéletére jellemző, hogy mindig is szükségük volt a megszentelt helyre, a templomra. Erre tanúbizonyság 1500-as évek közepéből származó régi okirat, amely szerint ekkor már 13 lakóháza és egy temploma volt Kisújszállásnak. A reformáció térhódításával egyre inkább ott volt az igény az emberek szívében, építsünk protestáns, református templomot. Az elképzelést tett követte, és egyre inkább nőttek a református templomok, egyre inkább szépítgették és bővítgették. Ez a templom, amelyben most vagyunk, 225 évvel ezelőtt, 1788-ban nyerte el eredeti jelenlegi alakját. Nem csak a gyülekezet, de a város ékessége is ez a szép templom. És nem csak a gyülekezet alkalmait tartjuk itt, hanem a város különböző rendezvényeit és hangversenyeit is itt szervezzük, hiszen mintegy 2000 embernek ad ülőhelyet ez a szép templom. Ugyanakkor intézményeink diákjai és tanárai is legfontosabb ünnepségeit itt rendezik meg, a város és a település legszebb dísztermében, itt a református templomban. Városunk másik ékessége a gimnázium épülete. 1717-től az államosításig a református egyház fenntartásában működött, mint a debreceni kollégium kihelyezett tagozata. Egy évvel ezelőtt, 2012-ben lehetőségünk nyílt arra, hogy a református egyház ismét szárnyai alá vegye az intézményt, és most már ismét református gimnáziumként, szakközépiskolaként fogadja és engedje ki a diákokat. Célunk, hogy a hagyomány mellett a korszerű műveltséget és tudást megadjuk a diákjainkat, hogy aztán kikerülve az nagy életbe, megállják a helyüket. Így hívjuk hát leendő diákjainkat, és így kérjük Isten áldását intézményünkre, leendő és meglévő tanítványainkra, tanárainkra, és mindazokra, akiknek szívügye iskolánk. Köszönöm a figyelmet!